Sziasztok, Jászmin vagyok, és ez a Call of Duty Black Ops demos videó lenne a második része, és akkor szerintem folytassuk is. Ugye itt hagytuk abba, még mikor vége lett a videónak, ide felnéztem, és még itt jöttek, tehát még ezeket öljük meg. Igazából nem tudom, hogy hallatszik a hangomon, de egy picit meg vagyok fázva. Az nem robbanos. Hol vannak? Jaj. Jajjaj. Ó. Nem igaz, hogy nem találom el. És ugyebár az előző videóban 3-szor is felrobbantottam magam. Ezt nem tudom, hogy sikerült, de eléggé fajébb volt. Na és akkor most lejöttünk, és írjuk ki. Gyerünk. Aztán lehet, hogy halk a játék. Tehát azért elnézést, hogy halk. Ugye most így nem tudom. Mondjuk egy próba videót is csinálhattam volna. Na mindegy. Játszunk. Mi a? Ajaj. Mi? Mindegy, várjatok. Ezt most nem értem. Jó, tehát kell ugrani. Meg nem jó, akkor kivágom. Esetleg. És akkor jó. Oké, megvan. Futás. Jöjj. Oh. Gyerünk. Menj. Reszeg itt a kontroller. Ugorjunk. Ez az. Gyerünk. Hozd de király. Ó, csicsak. Igazából már vagy harmadjára kezdtem újra a videót, mert folyton kikapcsol a kontrollert. De most másikkal játszok, és nem kapcsol. Ez picit lehet felesleges volt mondani. És meg is halunk. Na mindegy. Oké. Akkor nem megyek a kocsi közelébe. Vagy felrobbantam, ezt akkor már nem robbantam. Anyám, ezek művelnének. És komolyan? Ne szívas. Jó, akkor most itt maradom. Egy robbanjuk. Ne. Menjetek le. Ne. Ó, az
tömötes. Hú. Egy 70 méter. És akkor szerintem még a videó egy olyan 5-10 percig fog menni. Egyébként írjátok, hogy legyen-e még folytatás. És meg azt akartam mondani, hogy 10 like után jön a következő rész. Vagy jött? Mindegy. Szép kis bukánc. Itt le ott. Oh. Egyébként írjátok le kommentbe, hogy az előző videó hogy sikerült. Mert kíváncsi vagyok rá. És akkor majd meg a videó végén elmondtam akkor, hogy 5 vagy 10 like után jön a következő rész. Jó. Mi lesz itt? Mi van? Ja, jó. Mi a... Szétütöm. Hallgassuk. Most 7 percnél tart a videó. Szerintem majd az ilyen 3 perc múlva vége is lesz. Most ez miért? Jaj. Ez szerintem ilyen 10 perces részek lesznek, lehet, hogy néha rövidebb és néha több. Nem már időre megy. Hú, gyerekek, ezt utálom. Ezt utálom, időre megy. Hiszen nem enged ki. Jajjaj. Gyerünk. 2 perc van csak hátra. Ti nem lőttök, nem? Semmi nem. Jaj. De halál lesz. Úgy érzem, hogy ide. Oha. Viszont 2 percünk maradt. Hogy kell nekünk? Help me. Ez mindjárt robban, tuti. Elveszítjük, azt meg nem szeret. És innen. És jöjjek föl rá. És mi van? Ezeket még meg kell nyomni. Ja. Mindjárt már csak 1 percünk van. Ki fogok fogyni, és már csak 1 percünk van. Gyerünk. Lőj már! És most így csinálok. Haha!
Anyád. Ne halljak meg, ne halljak meg, ne halljak meg, ne halljak meg. Ez az. Pillanat. És akkor szerintem, hát, ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, kérlek, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel. Én Jászmin voltam. Sziasztok!